város legfontosabb eseményeinek összefoglalóját, a Pécs TV híradóját látják. Köszöntöm nézőinket! 1995-ben az önkormányzat rendeletben hagyta jóvá a közterület felügyelet alapító okiratát és működési szabályzatát. A november 18-ai közgyűlésen pedig már az átszervezésről döntenek a képviselők. 1984 óta már dolgoznak Pécset felügyelők a közterületeken, de működésüket csak 1995-ben szabályozta az önkormányzat rendeletben. Feladatuk közé tartozik elsősorban a közterületen elkövetett szabálysértések megelőzése, illetve azok szankcionálása, így a gépkocsival elkövetett szabálysértések, a tilosban parkolások, a közterület engedély nélküli használata, a közterület foglalások engedély nélküli megvalósítása, a szemetelés, az ebtartási szabályok be nem tartásával kapcsolatos szabálysértések. Az országgyűlés által hozott új törvény értelmében, mely 2000. január 1-től lép életbe, az illetékes önkormányzatoknak át kell szervezniük a közterület felügyeletek foglalkoztatási jogviszonyát. Ez szerint az eddigi közalkalmazott felügyelők köztisztviselőkké minősülnek át. A feladatrendszerben alapvetően nem következik be változás. A feladataink tulajdonképpen ugyanazok lesznek, mint eddig. Jogosultságunkat most már törvény szabályozza, a felügyelők hivatalos személyek, jogosultak igazoltatni, jogosultak gépjárművet ellenőrizni, megállítani, a gépkocsi vezető adatait elkérni, őt igazolásra felszólítani. A feladatok tehát nem változnak, és minden ellenkező híreszteléssel szemben a közterület felügyelet nem válik önkormányzati rendőrséggé sem. Az önvédelmi gázsprét, ugyanúgy mint eddig, nem megtorlásra, csak is veszélyeztetés esetén használhatják. Nincs gumibot és nincs fegyver, a kutyák tartásán pedig még gondolkodnak. Egyébként a 7-es számú választókerület új képviselője Márton András eskütételével kezdődik a Pécsi Képviselőtestület holnapi közgyűlése. Az írásos napirendi javaslatban 28 pont szerepel, köztük a szociális ellátásokról szóló rendelet megvitatása, a meccsek-közép rendezési tervének módosítása és a közterület felügyelet átszervezése. A képviselők tárgyalnak a PTAF Kft. Szociálisan rászorult fogyasztóinak támogatásáról, lakáselosztási kérelmekről, ingatlanügyekről, továbbá támogatási kérelmekről. A reggel 9 órakor kezdődő közgyűlést a Pécs TV ezúttal is élőadásban közvetíti. 7 napirendi pontot tárgyalt ma a Város és Környezetfejlesztési Bizottság soros ülése. Az előzetes tervek szerint a Béke utca és környékének településrendezési elképzelései sorra kerültek volna, a városi főépítész azonban városfejlesztési okokra hivatkozva visszavonta a téma beterjesztését. Így a bizottság egyebek között megtárgyalta a Magyarürögi Völgynek és a Pécsújhegyi Városrésznek a területfejlesztési koncepcióját. A Pécsújhegyi városrész lakossága 4000 fő körül van. A területfejlesztés az utóbbi években felgyorsult, és ezt tette szükségessé a területrendezés módosítását. A Pécsújhegyi városrész településrendezési tervét a területi tervtanáccsal és az újhegyi részönkormányzattal történő egyeztetés után a Város és Környezetfejlesztési Bizottság tárgyalta. A módosítás céljaként a fejlesztési lehetőségek feltárása szerepelt. Valójában az átfogó rendezésről van szó, a különböző övezeteknek a lehatárolása, egy kertvárosias jellegű lakókörnyezetnek a kiépítése, egy kisvárosias lakóhelynek a kialakítása, valamint egy településközpont kialakítására tett tervjavaslatot a mai nap folyamán a tervező. A módosítás további lényeges elemei között az igazgatási és belterületi határ módosítása szerepel a nagykozári terület átcsatolása által, valamint a szolgáltatóipari területek csökkentése és az úthálózat bővítése. A nyelvvizsgák körül kialakult kusza helyzetet igyekszik tisztábbá tenni egy új kormányrendelet. A közeljövőben életbe lépő intézkedés a nyelvvizsgáztatással foglalkozó intézmények akkreditációjáról is rendelkezik. Napjainkban az élet szinte minden területén nélkülözhetetlenné vált a nyelvvizsga bizonyítvány. Az államilag elismert nyelvvizsgáztatás rendjének szabályozásáról szóló 1998-ban kibocsátott rendelethez 99 nyarán az oktatási miniszter egy új kiegészítő rendeletet csatolt. A nyelvvizsgák követelményrendszerét, illetve annak felülvizsgálatát meg kell tenni a következő időszakban. Nyelvvizsga rendeletek akkreditációra rendelkezik, és a, hát nem közömbös, azt
hiszem azt sem, hogy a nyelvvizsgadíjakról rendelkezik ez a dolog. Magyarországon jelenlévő nyelvvizsgarendszereket egy szakmai testület minősíti, és a minősítés alapján a miniszternek javaslatot tesz arra, hogy mely nyelvvizsgarendszerek azok, amelyeket a magyar állam úgynevezett államilag elismert nyelvvizsgává minősíthet. 1999. december 31-e után már az új rendelkezések szerint folyik a nyelvvizsgáztatás rendszere, illetve van egy átmeneti időszak, amíg a vizsgarendszereket és a vizsgaközpontokat ezen a minőségbiztosításon átvezetik. Vonatkozik ez a most magyar állami nyelvvizsgának nevezett nyelvvizsgákra, a népszerű nevén a Rigó utcai nyelvvizsgára, de vonatkozik a nemzetközi nyelvvizsgákra is. Aki a régi rendszer szerint szeretne még nyelvvizsgát tenni, az a rendelet hatályba lépése előtt jelentkezzen nyelvvizsgára, vagy pedig az akkreditációs folyamat után vállalja, hogy új típusú bizonyítványt szerez majd. Ebben az időszakban, hisz az élet megy tovább, jönnek az egyetemi felvételik, munkába kell állni, munkanélküliek próbálnak nyelvismerettel elhelyezkedni, kérjenek a vizsgaközpontoktól és az ezzel foglalkozó szakemberektől tanácsot arra, hisz két egyforma eset nincsen, hogy az ő helyzetére mi lenne az optimális, addig, amíg az új rendelet valósággá válik. Az idei évben is meghirdeti a DDSRT a Dédi Nyomoz elnevezésű akcióját a szolgáltatási területen található általános iskolák 6., 7., 8. osztályos tanulói számára. Az immár 4 éves múltra visszatekintő akció célja a fizikai tananyaghoz kapcsolódva a hatékony villamosenergia felhasználás népszerűsítése. A felső tagozatos általános iskolások már szeptemberben megkapták az órarendeket és ezeket a feladatlapokat, melyeken rögzíthetik az otthonukban mért villamos energiafogyasztást. Ezáltal megismerkedhetnek a család energiafelhasználási szokásaival, és eldönthetik, hogy anyu és apu takarékosan vagy pazarlóan bánik-e az árammal. Az eddigi tapasztalatok igen pozitívak. Nagyon szeretik. Tehát úgy a gyerekek, mint a tanárok, mert természetesen be vannak vonva a fizika tanárok is, és nagyon lelkesen és nagyon szépen csinálják ezt a dolgot, úgyhogy számtalan kérdéssel fordulnak hozzánk, és ügyfélszolgálati irodáinkban tudunk felvilágosítást adni a kérdéseikkel kapcsolatosan. Eléggé tájékozottak, főleg úgy érzékelem inkább a lányok, tehát gondolom itt kapcsolódik hát az édesanyjuktól szerzett tapasztalat, meg egyéb, de még mindig nem eléggé, tehát nem igazán tudják azt, hogy mi az, ami igazán sokat fogyaszt egy háztartásban. Például a hajszárító, sokat mos valaki a hajat, akkor az nagyon viszi, megpörgeti, vasalás, stb. Általában ezt a tévhitet kellene már oszlatni, hogy nem a világítás viszi el az ömét, nem az adja az áramszámlát, hanem az ilyen nagyobb teljesítményű kis készülékek, mint a hajszárító, vasaló, stb. Úgyhogy tájékozottak vés a soron, de nem elég, és ezen szeretnénk javítani ezzel a akcióval is. Tavaly több mint 5000-en küldték vissza a munkafüzeteket, és ebből 2000 helyesen volt kitöltve. Idén, december 11-én ér véget a Dédi Nyomoz akció, és ekkor sorsolják ki a helyes válaszokat adók között a számtalan ajándékot is. 4-esikrek születtek Pécsett a Potes Szülészeti és Nőgyógyászati Klinikáján. A boldog szülők a klinikán hosszú évek óta alkalmazott sikeres Lombik Bébi programnak köszönhetik a nem mindennapi gyermekáldást. Hazánkban jelenleg 8 egyetem közül választhatnak a házaspárok, hogy a Lombik Bébi program segítségével gyermekük születhessen. A Pécsi Orvostudományi Egyetem női klinikáján e program alkalmazásával hozta világra a 27 éves mohácsi fiatalasszony november 12-én Fannit, Istvánt, Klaudiát és Tímeát. A családok életében a férj, feleség és az egész család ugye azért van, hogy egy gyermek bearanyozza az életüket. A Pécsi klinikán, amióta a Lombik Bébi programban több mint 200 újszülött született. Országos felmérések alapján 10-12%-os a meddőségi arány, és a megszületett gyermekek mintegy 8%-a kora szülött. Jelen esetben a 4-esikreket ki tudta hordani az édesanyja a betöltött 35. hétig, tehát majdnem éretté váltak ezek a koraszülöttek, és hát csodálatos a súlyuk. Klaudia 1800, Tímea 2010, Fanni 2160, István pedig 2510 grammal született. Hogy viselkednek a babák?
A babák jól viselkednek, az éjszakát szépen szinte végig alusszák, nagyon szépen esznek. Nincs velük különösebb probléma. A professzor úr elmondta, a Lombik Baby program nem 100%-os módszer. Az anyákat meggyógyítani nem tudja, de elősegítheti a gyermekáldást. A 30 év körüli nőknek 30, míg a 40 év körülieknek csupán 5-10% esélye van arra, hogy az első beültetés meghozza a várról várt sikert, a kisbabát. Választanád a Lombik Baby program lehetőségét? Hát szerintem, ha úgy gondolok, vagy úgy érzem, hogy tényleg nem lehet valamit gyereket csinálni, feleségem megoldom, és akkor valahogyan igen, választom a Lombik Baby programot. A város legfontosabb híreinek összefoglalóját a Pécs TV híradóját látták. Maradjanak velünk, hiszen hamarosan lapelőzetessel és időjárás jelentéssel folytatjuk műsorunkat. Csütörtökön a Dunántúli naplóban. Emelkednek a kéményseprési díjak. 10% feletti áremelést tartanak indokolnak a kéményseprő vállalkozások Pécsett és a megye többi részén is. A fogyasztóvédők azonban úgy látják, hogy a díjmegállapítás nincsen kellően megalapozva, és állítják, sokszor az el nem végzett munkáért is fizet a polgár a kéményseprőnek. Kinek éri meg külföldről kocsit behozni? Bár januártól már a 4 évnél korosabb gépjárművek is behozhatók az országba, a kocsik után fizetendő összegeket figyelembe véve meggondolandó, hogy érdemes-e levámoltatni és hazahozni az akár fillérekért megvásárolt roncsokat. A gépjármű behozatal részletei a csütörtöki Dunántúli naplóban. Segélyeket osztanak. Pécsett a rászorulók között közel 40-50 tonna élelmiszert osztanak ki különféle szociális és karitatív szervezetek, és emellett bálaszám kerül a rászorulókhoz a meleg ruha is. A segélyekhez való hozzájutás lehetőségeiről a Dunántúli Napló csütörtöki számában olvashatnak. Időjárásunkat továbbra is az észak felől érkező hűvösebb és a délről fölénk vonuló nedvesebb légtömegek alakítják. Éjszaka a gyenge havazás valószínű, a délnyugati szél mérsékelt marad. Hajnalra a levegő hőmérséklete -1-0 fokig süllyed.